Erzsi énekelt itt a kívánságkosárban. Reméljük, hogy jól érezték magukat. Holnap. Mi mindenképpen jól éreztük magunkat. Ha esetleg lemaradtak, 23 órától a Dunavördön megnézhetik az ismétlést, de holnap is pénteken, nem is péntek lesz, csak szerda, 12:25-kor a Dunán és a Dunavördön szintén várjuk Önöket, egészen pontosan Erdélyi Klaudia és Csáky Zoltán. Néhány gondolat a témákról. Itt lesz a Forgatós Táncegyüttes is, akik legújabb előadásokról beszélnek majd. Az adventi időszakba lépve egy adventi templomi lézerfénykoncertet is ajánlunk a szíves figyelmükbe Szent Martin segítségével. Nagy Laci Gitánó már ismerős lehet Önöknek például a Magyarország Szeretlekből, a Szerencse Szombatból. Lényeg az, hogy megszületett új albuma is, ezt hozza el nekünk a holnapi adásba. Pénteken átadják ismét a Prima Primissima díjakat, magyar sajtó kategóriában is győztest hirdetlek, a jelöltek itt lesznek holnap a kívánságkosár stúdióban. És akkor itt a péntek lényege, hiszen majd az M1-en természetesen élőben nyomon követhetik ezt az eseményt is. Keressenek bennünket a legnagyobb közösségi portálon, facebook.com/kívánságkosár. Itt már közelítünk az 5000-hez, de még mindig kevés, csatlakozzanak hozzánk. És ne felejtsék, hogy holnap is lesz kívánságkosár, tehát várja Önöket Erdélyi Klaudia és Csáky Zoltán. A Triász is vendégeskedett a mai kívánságkosárban, velük búcsúzunk. Hiszen itt vannak még örökké fiatal, ez a daluk címe. Viszontlátásra! Viszontlátásra!